Köszöntöm kedves nézőinket, a Zugló kártyával kapcsolatos újdonságokról tudhatnak meg ma információkat szakértőktől, az ötletgazdáktól, Szilágyi Andreától és László Bélától, akik elmondják önöknek a fontos információkat a Zugló kártyával kapcsolatban. Miért jó a Zugló kártya, miért van rá szükség, és mire használhatják a zuglóiak? A 2012-es Zugló kártya projektről azt kell tudni, hogy tavaly novemberben a zuglói képviselőtestület megszavazta a folytatását a projektnek, és ebben 10 000 darab fényképes, arcképes zuglókártyát fogunk kiadni ebben a projektben. Jelenleg kedvezményekre tudják használni, kedvezmények igénybevételére tudják használni a kártyabirtokosok. A kedvezményadó helyeket bonthatjuk akár két részre is. Az egyik az a zuglói kedvezményadó helyek. Itt több mint 100 helyen tudják használni, körülbelül jelenleg 140 helyen tudják használni a zuglókártya birtokosok ezt a kártyát. Ez úgy működik, hogy az adott vállalkozásnál ezt a kártyát felmutatják, és akkor megkapják a szerződött kedvezményt. Ez lehet 5, 10, 20, 30% is, ez az adott helytől függ. Igyekeztünk olyan kedvezményadó helyeket találni, amik a mindennapi életben szükségesek az emberek részére. Tehát vannak kis élelmiszerboltok, szolgáltatók, cipész, kifőzde, mindenféle olyan vállalkozás, és itt hangsúlyozva zuglói és magyar vállalkozás, ahol az emberek a mindennapi dolgaikat intézik. A másik fele a kedvezményadóinknak, ez pedig az országos kedvezményadó helyek. Ezt a kártyát, ezt a zuglókártyát nem csak itt a zuglói kedvezményadó helyeken, hanem az országos kedvezményadó helyeken is lehet használni. Ez jelenleg több mint 1300 hely, és itt ilyen nagyobb vállalkozások, kisebb vállalkozások, mindenféle kedvezményadó hely van. Ezt a www.zuglókártya.hu honlapon meg lehet pontosan nézni, hogy hol lehet a kártyát használni. Melyikőtök mivel foglalkozik a cégen belül? Tehát hogy alakítottátok ki, egy kicsit a múltjáról beszéljetek nekünk? A munkamegosztás úgy épül fel közöttünk, hogy én magát a Zugló városkártya projektet vezetem, az Andre pedig a Magyar Kedvezményalázatnak a vezetője, amelyik a kedvezményszolgáltatás funkciót biztosítja a kártya mögött. Igazság szerint én az egész projektnek vagyok a menedzsere, aki átfogom ezt a munkafázist, tehát a kártya minden funkciója itt korábban együtt kellett dolgoznom ugye a beléptető rendszer kiépítésekor az önkormányzatnál, aki másik cég volt, aki kiépítette a beléptetőkapukat. Ugyanígy minden plusz funkciót, amit ráillesztünk a kártyára, az az én feladatom, hogy koordináljam. A maga a kedvezményszolgáltatás, mint kedvezményhálózatfejlesztés, az pedig az Andreáéknak a reszortja a Magyar Kedvezményhálózaton belül. Ott van egy külön csapat, ugye az nem egy kezdő társaság, hiszen 1999 óta létezik a Magyar Kedvezményhálózat márka, amelyik több multinacionális cégnek is nyújtott már ezt megelőzően ilyen hűségprogram szolgáltatást, tehát az EON-nak is például mi vagyunk a kedvezményadó háttere. Maga a városkártya tapasztalat az viszont szervezetfejlesztési alapokon nyúlik. Nekem egyébként a Molert és szervezetfejlesztési tapasztalatom van, azt hasznosítom főleg a városkártya projektekbe, így a zuglóiba is. Hogy kell elképzelni ezt a szervezeti tapasztalatszerzést? Hogyan lehet felépíteni a menedzseri munkálatokat a kártya terjesztéssel kapcsolatosan? Itt a Zugló városkártya sikertörténetében itt azért a szakmaiság dominál, meg az, hogy a kártya mögötti funkcióknak a hasznossága. Tehát még nem esett áldozatul semmilyen ilyen csatározásnak, ami egyéb területen akár fellelhető, úgyhogy ebből a szempontból fontos, hogy az embernek legyen szervezetfejlesztési, meg más tapasztalata is. Úgyhogy ezt mindenféleképpen beépítettük. Meg ugye maga a kártyabirtokosi kör is az is sokrétű, tehát igazság szerint mindenki igényének meg kell felelni, és mindezt összehangolni úgy, hogy működjön, na az ahhoz szakmaiság kell, tehát igazság szerint ahhoz érteni kell. Tehát aki nem ért hozzá, az meg tudja azt csinálni. Például volt már Zuglóban egyszer egy ilyen kezdeményezés még az előző vezetés idején, hogy berendeltek 50 000 darab sima plastikkártyát, amiben se chip nem volt, semmilyen különleges funkciója nem volt a dolognak. Azt hiszem, a nyugdíjasok körébe kiosztottak belőle pár darabot, a többi meg szinte csak nyoma vezet, tehát senki nem tud semmit arról a projektről. Tudják, hogy egyszer volt, itt most meg már ott tartunk, ugye elépült fel a beléptető rendszere az önkormányzatnak, most meg fogjuk oldani a BVSC úszodába is
nyugdíjasok elektronikus úszóbérlet funkcióját ezzel a kártyával, akkor szórakozó helyeknek a beléptető funkcióját is meg tudjuk vele oldani. Majdan, hogyha fizetős lesz a parkolás, akkor meg tudjuk oldani, hogy megkülönböztetjük a kártya alapon a zuglóiakat a nem zuglóiaktól, ugye. Úgyhogy számos olyan hasznos funkciót illesztünk rá, ami a hétköznapokban fontos lesz, ezért én mindenkit arra biztatnék, hogy most, mikor még úgy van, hogy díjmentesen lehet az első zugló városkártyát az állandó lakcímmel rendelkezőknek igényelnie, akkor most tegyék meg, megvan a 10 000 darab alapkártyánk, amiből már ugyan 3000-et már kiosztottunk, de fotózás, és arról szól az egész, hogy legalább minden háztartásban legyen egy kártya, mert ha most még nincs is rajta olyan funkció, amit ő minden nap használ, de biztos, hogy az elkövetkezendő időszakban fog rá kerülni olyan funkció, amit használni fog. Nagyon népszerű a zuglókártya. Ez minek köszönhető? Tudom, hogy rendezvényekre is szoktatok kitelepülni, múltkor is a sportnapon is ott voltatok. Hogy kell elképzelni egy ilyen rendezvényre való felkészülést, és milyen kérdésekkel fordulnak hozzátok? Kifejezett célunk és törekvésünk az, hogy a zuglóiak minél szélesebb körben megismerjék ezt a lehetőséget, és éljenek vele. Ezért igyekszünk minden zuglói rendezvényen részt venni. Ez úgy szokott zajlani, hogy van egy ilyen kitelepülő pultunk, ahol megtalálhatnak bennünket, és ott akár a regisztrációt, illetve a legutóbbi a sportnapon, ahol voltunk, ott már fényképeztünk itt is, tehát a fényképeket is el tudtuk készíteni. És például a sportnapon, akiket lefényképeztünk, nekik már el is készültek a zuglókártyáik, amelyeket át is tudnak venni a Magnetbank fiókban. Úgy gondoljuk, hogy ezek a rendezvények vonzzák az embereket. Ez az utóbbi sportnap is ezt támasztotta alá, és akkor, ha valaki az egyik rendezvényen ott van, esetleg a másikon nem, ezért igyekszünk mindegyiken ott lenni, hogy különböző rétegeket el tudjunk érni, különböző korosztályokat, különböző érdeklődésű embereket ezzel a programmal. Az a zuglói, akinek még nincsen zuglókártyája, hogy igényelheti? Többféle lehetőség van az igénylésre. Van egy online kártyaigénylési menüpont a www.zuglokártya.hu honlapunkon. Aki kényelmesebb, vagy akinek egyszerűbb, ezen az oldalon tud regisztrálni. Arra kérünk mindenkit, hogyha itt regisztrált online, akkor küldjön egy fotót is magáról az info@zuglokártya.hu e-mail címre, ugyanis a kártya elkészítéséhez erre is szükségünk van. Érdemes ezt egyidejűleg, vagy viszonylag rövid időn belül a fotót is megküldeni, és akkor át tudják venni a kártyákat, el tudjuk ezt készíteni. A másik út, aki személyesen szeretne zuglókártyát igényelni, hétköznaponként 8 és 17 óra között a Magnetbank zuglói fiókjában, ami az Erzsébet királyné útja és a Nagy Lajos király útja sarkán van, be lehet menni, és ott elkészítik a fotót, illetve a regisztrációs lapot is ki lehet tölteni, a kártyáért szintén ide kell majd visszafáradni. Illetve a harmadik lehetőség jelenleg az a különböző rendezvényeken, ahol jelen vagyunk, lehet bennünket keresni, és ott is fényképezünk, illetve regisztrálunk. Milyen kommunikációs csatornákon keresztül tudjátok a zuglókártyát népszerűsíteni? A kommunikációs partnerünk a Zuglói Média, azon belül is a zuglói lapok, ami mint nyomdai sajtó, én a magam részéről is azt tartom a leghatékonyabbnak, hiszen 70 000 példányban eljut a háztartásokba. Most a június 7-én megjelenő lapszámban közzétesszük a kedvezményadó helyek listáját, illetve lesz benne egy kuponlap oldal. Magát a kupont azok is be fogják tudni váltani, akiknek még nincs zuglókártyájuk, ez egy 24 darab kuponban álló kuponoldal lesz, és gyakorlatilag a zuglóilapok.hu még ami a központi kommunikációs felületünk, illetve minden olyan csatornán jelen vagyunk, ahol elérjük a polgárokat, tehát ami csak zuglóba felelhető, ott mindenhol megkívánjuk jeleníteni a zuglókártya projektet. Mert mindenki más néz. Van, aki elolvassa az újságot, van, aki megnézi a tévét, van, aki felmegy a YouTube-ra, megnézi a filmeket, úgyhogy mindenhol szeretnénk ott lenni, illetve a személyes kontaktus az, ami ezt az egészet előre viszi. Tehát, amit korábban is elhangzott a rendezvények kapcsán, hogy minden rendezvényen ott vagyunk, ott a zuglókártya sátrát keressék, ott általában nem csak a hangulat jó, de ott még a fotók is szériába készülnek, tehát sokkal jobban meggyorsítja a kártya készhezvételét, hogyha személyesen találkozunk, mint hogyha mondjuk egy online kártyaigénylési folyamatról van szó. Úgyhogy ezeken a vonalakon nevezünk tovább, tehát
maradunk. A zuglói lapok az a fő gerince, a kommunikációs csatornája a Zuglókártya projektnek. Milyen végcéljai vannak ennek az egész projektnek? Tehát mit szeretnétek elérni Zuglóban, hogy mind a 120 000 embernek legyen zuglókártyája? Eddig 12 000 darab alapkártya került legyártásra, amiből kiosztottunk egy olyan 3600 darabot. A terveink szerint az idén még 14 000 darab alapkártyát gyártunk majd az év végén, de 2014 nyaráig egy 35 000 darab kártyát biztosan úgy kihelyezünk, hogy a kártya igénylések alapján, hiszen az első szakaszban is a 2000 darab kártyára olyan 6900 kártyaigénylés érkezett úgy, hogy nagyon nem is volt megreklámozva egyébként a kártyaigénylés, volt egy intézményi kártyaigénylés az általános iskolákban, meg az óvodákban, illetve a bölcsődékben. Az jelentősen megnövelte, de sokan nem is tudnak még róla egyébként, hogy ilyen kártya van. Mindenkinek más a hasznossága, korábban a funkciókról beszéltünk, mert például ez a kártya most már kártya előlapra került a polgárőrségnek, a rendvédelmi irodának a telefonszáma, és tehát van benne egy ilyen vagyonvédelmi, meg vészhelyzet funkció is, ami egyre jobban erősödik az együttműködés közöttünk is, az Zuglókártya projekt, meg a polgárőrök között is. Illetve a kártya alkalmas arra, ami most elkezdődik a társasházaknál, hogy beléptető rendszer lesz, tehát vagyonvédelmi rendszer lesz. Már többen is kérdezték, hogy megkértek is ajánlatot olyan dolgokra is, hogy szereljük fel a 6 lakásos társasházat egy olyan beléptető kapuval, amivel ez a kártyával kezelhető. Az igényekhez igazodunk. Én úgy gondolom, hogy ha 2014-et vesszük alapul, akkor a 120 000-es kerületből 40 000-es kártyaigénylést el fogjuk érni önkéntes kártyaigénylési vonalat úgy, hogy nem is erőlködünk azon, hogy igényeljék a kártyát, hiszen az zuglóiak belátták, meg érzik ennek az egésznek a hasznosságát. Tehát most már ennek a Zuglókártya projektnek van hasznossága, mondjuk szemben azzal, amit korábban csináltak. Tehát, és egyre több hasznossága lesz. Egészségügyi e-karton funkciót is illeszteni kívánunk a kártyához, ami az egészségvédelmet szolgálná, meg a prevenciót szolgálná úgy, hogy az is szintén önkéntes alapon egy adatnevezés rendszerbe tárolja például a gyógyszerérzékenységet, vércsoportot, és ha ez a szolgáltatás össze van kötve mondjuk az OMSZ-szal, akkor már a mentők kiérkezésekor tudni lehet, hogy mi várja ott a mentőorvost, egészségügyi paraméterek szempontjából, gyógyszerallergiától kezdve a vércsoporton át, tehát számos ilyen funkció van. Maga például az úszásoktatás a BVSC-be, az a nyugdíjasok felőli, meg az önkormányzat felől érkező igény volt. Ugye a korábbi papíralapú kezelését a dolognak kiváltaná elektronikusra, de számos funkció van, tehát igazság szerint végcél nincsen. A kártya az egy eszköz, most a mai világunkban ugye a kártya az egy eszköz. Sajnos előfordul az is, hogy 77 kártya van a pénztárcánkban, amiből a felét nem is használjuk semmire, csak van, mert valahonnan kaptuk. Azt szeretnénk, hogy ez a kártya ne olyan legyen, mindenkinek legyen benne funkciója, hogy miért használja. Én úgy gondolom, hogy arányaiban a 40 000-es kártyaigénylést el fogja érni 2014 nyaráig ez az Zugló városkártya projekt.